kezdjük is el. Először is menjetek fel erre az oldalra, hogy getspigot.org. Itt kétfajta szervert is letölthetek, mind a kettő jó, én a CloudBucketot jobban szeretem valamiért, mindegy. Rámentek erre itt, és letölti. Aztán felmentek bucket.org-ra, rámentek arra, hogy get CloudBucket itt. Rámentek arra, hogy Windows, hogyha Windows-otok van, persze, hogyha máson, de én most Windows-ra mutatom be. Kimásoljátok ezt a kódot, és be is zárhatjátok már a böngészőt. Én csináltam már neki csinálunk egy mappát neki. Csináljunk egy új szöveges dokumentumot, ezt nem kell átnevezni, és itt írjuk át ezt így false-ra, mert ez az online mód, és akkor a server properties-be tök mindegy mi van odaírva, ez fogja eldönteni, hogy online van-e a szerver vagy nem. Menjünk rá egy file mentés másként, itt minden file, room.bat, hülye vagyok, na, így, mentés, és készen is van az indító fájlunk, ezt kitörölhetjük, kész is, és a letöltésekből mi így átmásoljuk ide ezt a fájlt, amit meg kell nézni, hogy mire kell átnevezni. Ezt ki is másolhatjátok, meg is jegyezhetitek, igazából az a lényeg, hogy ez legyen a neve, és megnyitjuk ezt az indító fájlt, ezzel elindítjuk a server fájlt, persze természetesen kell hozzá Java. Na, most várunk egy kicsit, míg betölti a cuccokat. Van meg is jelent egy mappa. Na, gyerünk. Jó, kiírta, hogy rossz, mert hogy nem fogadtam el ezt mindenkinek általában ki szokta írni, aki újat csinált. Ezt átírjátok true-ra, mentés, és így már elvileg jónak kell lennie. Megvárjuk, még betölt a szerver. Még a server properties-be kell valamit majd állítgatnunk. A csatornáról még annyit szeretnék mondani, hogy még lesz Vanilla szerverről készítés, Minecraft-os Vanilla szerver, a legújabb Chase szerverről, meg amiről akartok. Itt most kihoz egy halomhibát, ezen ne is foglalkozzatok, mert ez azok, hogy nincsenek meg azok a fájlok, amik kellenének, de ezt most megcsinálja nekünk. Hát ja, eléggé lassú. Mondjuk ez nem annyira lassú, de nem is annyira gyors. Igen, van egy olyan program is, hogy Bucket Guy, az se rossz annyira, de most CMD-t azt jobban szeretem, mert hogy az gyorsabb, és nem használ kb. Semennyi megabyte-ot RAM-ból, meg a prociból se. Úgy értem, hogy a CMD nem használ, de a szerver azt használ. Szóval, jó, tök mindegy. Jó. Ja. Gyerünk már. És melyik világot csinálja most, a Nethert vagy az Endet? Mert ez volt a sima. Jó, nem érdekes nagyon. 67, 70, 75, 79, 84. Ezt lehet ki kellett volna vágni, na mindegy. Jó, most megcsinálja a másik világot. Ez már sokkal gyorsabb. Akkor ez az End, azt hiszem. Vagy én nem tudom. Remélem valami szép pályára fog berakni. Kész, ki is írta, hogy done. Írjuk be azt, hogy stop. Sok ideig fog tartani, mert lementél nekünk a fájlokat, azaz a mappákat, jó. Na, szóval ezt szerkeszthetitek, ezt a cuccot írhatjátok több fajtára is. Például lehet 512 vagy 1024, ezek ugye a gigabyte-nak a mértékegységei. Például csak a 1024 kétszereseit kell beírni, például 2048, és akkor így már 2 gigával fut a szervered, a szerver RAM-ja, de nekem most nem kell ez, én ezt így hagyom. Jó, menjünk a server properties-re, megnyitás, kiválasztom a telepített programok listájába, kivehetitek ezt a pipát, de én nem fogom, mert ugyanis nem egy szerver szoktam csinálni.
ezt tök mindegy, hogy itt hagyjuk el. Online mód. Mondjuk ez vissza fog váltani, de tök mindegy. Igen, itt van, hogy port. Na, erről azért beszélnék sokat, mert hogy meg kell néznünk, ja nem, nincs itt, mi volt? Nem is volt itt egy port, ja de itt van. Akkor, ja, a szerver IP-hez ne írjatok semmit, legalábbis én nem szoktam semmit sérni, és úgy működik nekem általában, csak úgy szokott működni. Na, szóval, menjünk fel a routernek az oldalára, amit meg is mutatok, hogy hogy kell. Ventek számítógép, hálózat, kihozza a routert, vagy valamit, én most routereset fogom megcsinálni. Az eszköz weblapja, és fel is megyünk rá, és akkor ezt bejelentkezünk, és itt van, hogy forwarding. Szóval, megnézzük itt a portot, amit megad általában 2565. Ezt kimásolod, így, várjátok, ezt most addig kitörlöm. Jó, ide meg, ups, na. Ide beírjátok azt a portot, ami a Server Properties-ben van, és megnézitek az IP-teket, az pedig CMD és IP config parancsal tudjátok megnézni. Itt is van, én beírom ezt, 192, be is hozta, ezeket ne állítgassatok szerintem semmit, save, és így működik is. Aztán felmegyünk a whatsmyip.org-ra, ez nem kötelező, úgy értem, hogy nézzétek majd meg a publikus IP-teket, vagy a külső IP. 2565, Ctrl-C, és ennyi is volt, megvan a külső IP-nk, amit haveroknak kell elküldeni. Most ezt megnyitjuk, én bezárom már ezeket a cuccokat, így, és elindítom a Minecraftot, hogy megmutassam nektek, hogy tényleg pluginos, és működik minden menün, csak meg kell osztani a portot, mert yeah. Ja, de jó, most le kell töltem, mert még egyszer sem mentem fel. Remélem gyorsan fogja megcsinálni. Amíg beindul a szerver, addig nincsen nagyobb baj. Látjátok, most igaz, semmilyen hibát nem ér, csak az, hogy át kéne állítani online módra, de én ezt nem fogom átállítani, mert minek, ja. Ezt megvárjuk. Igazából itt is meg tudom mutatni, hogy per PL, és akkor plugins 0. Szóval ez nem vanillás szerver, de igazából a mostani vanillás szerverek szerintem sokkal rosszabbak, mint ez a pluginolható szerver, mert hogy egyszerűen ez nem laggol annyira. Jó, lehet, hogy ez se annyira jó, meg minden, de nekem a másik az sokkal jobban, vagy szóval ez sokkal jobban tetszik, mert a másik egyszerűen nem hoz be semmi cuccot, meg semmilyen normális, elfogadható valamit. Na. Jaj, jó. Options. Ja, azon is nem kell. Multiplayer. Yeah, van zené. Na. Hol van zene? Itt. Biztos, hogy nem kell zene. Na, hülye vagyok. A szerver, és ezért lokál host, hogyha ezt beírod, akkor kihozza a szervert, de én most nem így akarom megmutatni, hanem egyszerűen beillesztjük a külső IP-nket, és itt is van a szerver, rámegyünk, fellépünk, ki is írta, hogy felmentünk a szerverre, back to game, és ahogy láthatjuk, megvan minden, na most, ja, nem adta meg, jó, akkor beírjuk azt, hogy OPASD, és akkor, hogy megmutatom nektek, PL, plugins 0, tökéletesen működik. Hát, ja, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, és hogyha bármi problémátok van, akkor ezt a leírásba küldjétek el. Sziasztok!